Sziasztok! Most egy ütikés videót fogunk bemutatni. Sziasztok! Hello, hello! Na, most hova menjünk? Menjünk strandra, vagy menjünk egyet sétálni, de bárki hazamehet. Mi lesz a sulibulival? Suli-buli? Az majd a jövő héten lesz. Most hallottuk a tanártól. A jövő héten lesz a suli-buli. Látjátok, vagy halljátok? Ó, de kár. Álljunk csak, hányan vagyunk? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Akkor kutyák, ide mögém. Megyünk. Megyünk. Ennyi a kutya. A macskák ide mögém. Rákcsálok ide mögém. Megyünk. Megyek. Repülők ide. Macska. Oroszlán. Én nem vagyok macska. Oroszlán. Az a macskák közé tartozik. Gyere a macskák mögé. Várjunk csak. Ide. És a medve. Ide. 6, 7, 8. Jaj, macskák. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7, 2, és 1, 1, 2. Jó. Akkor Kandúrig a kisebbek jöjjenek ide sorakozni. Milyen kisebbek? Sorakozz. És még 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, még Kandúr is. Jó? A többiek is sorakozzanak be valahol. Jó. Jó. Akkor most így fogunk főzni csapatokban. Mit csinálni? Főzni? Főzni. Igen. Pöf. Állj. Ide mögé, aki strandra akar, aki főzni akar. Inkább strand. Strand, anya mellett. Na, és ti? Főzés vagy strand? Ide a strand, ide a főzés. Hát, pont, hogy tegnap voltunk strandon, így nincs kedvem strandolni. És ide, aki egyik sem. Akkor ide, aki egyik sem. Aki mást akar, strandon és a főzésen kívül. Na,
látom, strandolni is akarnak. Hány van? Ami mást akar a kettőn kívül. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jó. Ami mást akar, az csak 6 a legkevesebb, szóval mást akarni nem. Aki főzni akar, sem, mert csak 7. Ja, aki strandolni akar, 9. Szóval megyünk a strandra. Főzni, strandra, semmit ezen ki, mást, főzni, strandon lenni, más a strandon és a főzésen. Strand, főzés, más csak ne azt a kettőt, bármit csak ne azt a kettőt. Strand, főzés, bármit csak ne azt a kettőt. Jó. Hogy is legyen. Jó. Megyünk hozzá. Ti mentek főzni. Ők mennek strandra. Mi meg más csinálunk. Amúgy tényleg úgy nem lenne jó. De. Jaj, tényleg. Nem baj. Újra megszámolni, mert strandra más nem akar menni, vagy nem akar inkább más csinálni. 1, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 5, 6, strand már nincs. Főzés, már látszik is. 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 9 főzés. De igaz, be vagyunk osztva. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hát akkor más csinálni. De hát igaz. Nem úgy volt, hogy külön vagyunk osztva? Ja, tényleg. Mindenki csináljon, amihez kedve van. Oké. Tényleg, úgy ne jó. Amúgy, ja. Hát oké, pedig a sorba pár. Aki előttük van, menjen ide. Ez az, én Penny Linggel vagyok. Kettőnek nem maradt. Akkor a kettőnek szét kell oszlani, mert pont 11-nek kéne lenni, vagy hát, hogy legyen. Így? Oké. Majd folytatjuk.